Valami nagyon öröm neki. Lehet, ez a
Señores, señoritas, mi vagyunk a Vivaldi! Jönni Mexikó és látni pocsék gazdasági helyzet, úgyhogy úgy döntöttük, hogy az iskola vezetését leváltjuk, de mint a húzat. És a ti segítségetekre is számítunk, főleg, hogyha nem sípol a mikrofon. Úgyhogy remélem mindenki tudja, hogy kire kell szavazni. Köszönöm szépen! Szavaznánk! Mindenki! Mi ő is?